És az év végéhez közeledve eljött megint a pillanat, hogy elbúcsúztassunk egy újabb évadot, a 6-at. De mielőtt még belevágnánk 2025-be és a vadonatúj évadba, előtte, mint minden évben, szeretném nektek elmondani az idei eredményeket, illetve bemutatni a legfontosabb pillanatokat, amik 2024-ben történtek, hogy nagyon jó nosztalgia legyen számotokra, valamint aki csak most csatlakozott a csatornához, azok egy kis ízelítőt kapjanak, hogy mi, vagyis én milyen videókat szoktam gyártani. És ehhez a visszatekintőhöz hoztam néhány adatot, mint ahogy ezt megtettem a tavalyi, illetve tavaly előtti évben is, hiszen nagyon sok minden történt a csatorna életében, és ez főképp a ti érdemetek. Hiszen nélkületek nem jött volna létre a 6. évad sem, hiszen azzal, hogy ti néztek és egyre többen feliratkoztok, és bátorítotok és bíztattok, gyakorlatilag ez segít nekem abban, hogy jobbnál jobb tartalmakat gyártsak. Nézzük is meg, hogy mik ezek az adatok, és hogy mivel büszkélkedünk. Gyakorlatilag, ahogyan kitűztem az év közepén is, és tudom, nagyon sok embernek az idegére mentem vele, hogy mondtam, hogy iratkozzatok fel, hogy meglegyen a 3000. Szerencsére összejött, ugyanis összesen 3033 feliratkozónk van. Nyilván ezek az adatok, amiket elmondok, változhat a napok folyamán, hiszen folyamatosan változnak az adatok, egyre többen néztek, vagy egyre több a feliratkozó, ezt nagyon szépen köszönöm. Most egy aktuális állapotot mondok, így az év végén próbáltam minél későbbre elhúzni, hogy frissek és aktuálisak legyenek ezek. Ugye 3033 feliratkozónk van, ahogy az előbb is elmondtam, és 305.753 megtekintést ért el a csatorna, ami hatalmas szám. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Ez annyit jelent, hogy több mint 19.000 órát néztétek a videóimat, ami 59%-kal több, mint a tavalyi évben. Ezért mondhatjuk, hogy a 6. évad lett az egyik legsikeresebb, és én ezt szeretem látni, és úgy gondolom, hogy ilyenkor fejlődik egy csatorna, hogyha egyre jobb számokat tudunk produkálni. Egyébként meg fogtok lepődni, hiszen ha már mondtam, hogy összesen 3033 feliratkozónk van, akkor ennek a 1/3, tehát több mint 852 feliratkozót azt az idei évben szereztük, tehát robbanásszerűen fejlődött itt a csatorna. Ami érdekesség még, és el szoktam mondani minden évben, az, hogy honnan néznek engem, és kik néznek. Ugye ez egy érdekes adat, hiszen így lehet fejleszteni a csatornát, és így lehet tudni, hogy milyen célközönségnek gyártjuk a videókat. Mert ugye elsősorban én mindig az élményeimet osztottam meg veletek, azért mégis jó, hogyha ezzel tisztában vagyunk. Ugye 90,4% néz engem Magyarországról, ez a legnépszerűbb hely, hát nyilván magyar videókat gyártok, Magyarországról főként magyar nézőknek. A második legnépszerűbb az Németország, ahonnan néznek engem, ez 0,6%-ot tesz ki a teljes nézettségből, valamint a harmadik legnépszerűbb hely Szlovákia, ami 0,5%. Nem meglepő, hogy mivel általában közlekedési tartalmakat csinálok a nagy részben, ezért 90,2%-a a nézőimnek férfi, és csupán 9,8% a nő. Itt a nők aránya egy kicsit lecsökkent, és a férfiak elkezdtek jobban nézni engem. És akkor nézzük meg a életkort is, hiszen ez is fontos, hogy kik kezdtek el nézni. Ugye többségben elkezdtek nézni engem az idősebbek, leginkább a középkorúak, és egyre kevesebb fiatal kezdte el követni a munkásságomat, ami egyrészről egy nagyon jó visszajelzés, hiszen ez azt jelenti, hogy egyre komolyabb és érdekesebb tartalmakat tudok gyártani a középkorosztálynak, akiket nehéz megfogni, és egyre kevesebb fiatal kezdett el nézni, ami annyit jelent, hogy tényleg komolyodott a csatornának az üzenetei, illetve videói. Ugye
Csupán 0,8%-a a 13 és 17 év közöttieknek a nézőim közül. A 18 és 24 év közöttiek csupán 13,1%-ot tesznek ki, míg a velem egykorúak, tehát a 25 és 34 év közöttiek 19,1%-ot. Érezhetően itt már jóval több a nézettség. A 35 év és 44 év közöttiek azok a 21%-át teszik ki, és itt jön egy nagy ugrás, ugyanis a 45 és 54 év közöttiek, tehát a középkorosztály, az 24,6%, ami a legtöbb. Az 55 és 64 év közötti az 9,5%, és a 65 évnél idősebb, illetve hát a nyugdíjas korosztály az 12%-ot tesz ki. Itt gondolom főképp olyan jellegű tartalmakat nézik, ahol Budapest változásait, életét mutatom be. Egyébként nagyon jól látszik a nézettségből is, hiszen a 3 legnépszerűbb videóim közé tartozik 2024-ben. Harmadik helyen ez a budapesti felhőkarcolós videó, ahol ugye megmutattam a Göncz Árpád városközpontnál, hogy újabb felhőkarcolót építenek, és erről elmondtam a véleményemet. Ez annyira érdekes téma lett, nem gondoltam bele, évvégén forgattam, hogy 8438 megtekintést el tud érni így a utolsó 1-2 hónapban. Ami egyébként a második helyre került, az a Déli pályaudvarnak a rémes állapota, amit ugye egy külön híroldal is megosztott. Ugye talán ez segített abban, hogy megugorjon a nézettség. Igazából itt csak egy ártatlan vlogolásról volt szó hazafelé, de annyira meg tudtam fogni a témát, hogy 10.359 megtekintést hozott a konyhára, ami tényleg elképesztő, de ami robbanásszerű volt, és az első helyet foglalja el, ami a legnézettebb videóm lett, az a Hős utca, még amíg létezett, és ugye nem bombázták el, viszont már nem laktak ott. Amikor bementem és körbenéztem, ez összesen 23.402 megtekintést ért el, ami nem semmi. Na de elég az adatokból, nézzük meg, hogy mik voltak 2024 legjobb pillanatai. Kezdjünk is az elsővel, ha már a Hős utcáról beszéltünk, akkor megmutatom nektek ezt a videót, ugyanis jártunk ott is. Itt is vagyunk a 10. kerületi oldalon, ezért valljuk be, félek egy picikét. Ott van már velünk szemben a ház, itt az Ács utca, Hős utca sarkánál, látjátok mennyi kitört ablak van itt. Hiszem ebbe laknak még, láttam babakocsit is. Jó, nagyon menjünk. Szerintem innen. Ugye többféle budapesti hírrel foglalkoztunk, változásokkal, illetve különlegességekkel ebben az évben. Voltunk például a nyugati pályaudvaron, ahol átadták a felújított aluljárót, illetve az akadálymentes új liftet. Ezt ugye megnéztük. Meg a felújított liftet. Hihetetlen, hogy a MÁV-nak mostantól ilyenre is telik. Én azt hittem, hogy ez csak a BKK-nál jellemző. Kész csoda. És itt vagyunk az aluljáró szinten, ahol megnézzük a felújított aluljárót. Ami így szembetűnő elsőre is, ami tetszik, ez a nagyon szép ilyen fal, ami a nyugati életét mutatja be. Valamint megnéztük az idei árvizet Budapesten, hiszen 2013-ban volt fent ennyire a Duna, mint most legutóbb 2024-ben. Itt soha nem tudtam még videózni, igazából csak gyerekkori emlékeim voltak róla, így viszont egy történelmi pillanatot sikerült megörökíteni. És megérkeztünk az alsó rakparthoz, hát idáig áll most a vízszint, a hajóra gyakorlatilag nem lehet fölmenni. Velünk szemben van a mérce, de olyan szépen nem fog tudni zoomolni, mert ellenfény van. Pont itt van a nap felettünk, de én le tudom olvasni, a 2010-es szinten áll most a történet, tehát nem ért el a 2013-as áradást valóban. Furcsa így látni egy hajóállomást. Voltunk a fogaskerekű nyílt napon is, ami eléggé érdekes volt, hiszen körbevezettek minket a telephelyen, megmutatták, hol javítják őket, el tudtam mondani a fogaskerekűnek a történetét, és egy elég érdekes videó kerekedett ebből.
A fordulat és nyomatékot, azt követően már hajtott tengelyen vagyunk, tehát a nyomatékot már átvittük magára a tengelyen, és innentől kezdve a kapaszkodó fogaskereket is meg tudjuk hajtani. Tök menő. Aztán. Akkor meghúzzak mégis. Valamint voltunk Zugligetben is, ahol megnéztük az egykori 58-as villamos végállomását. Itt egy korábbi témához nyúltunk vissza, hiszen régebben jártunk már ott, és volt szó az 58-as villamosról, illetve megnéztük a 75-ös trollinak a harmadik változatát, tehát igazából a hosszabbításának a harmadik változatát, ahol a Kápolna téren fordították őket vissza. Leghangulatosabb villamosvonal lehetett a maga idejében, és valóban, mert ez az épület, hogyha fel lenne újítva, és nem hagyták volna így leromlani, akkor gyönyörű lenne. És jön is a trollink. És meg is fordult itt a körforgalomba, úgyhogy be is áll a végállomásra. Voltunk a kelebbiai vasútvonalnál is többször, ahol megnéztük, hogy hogy halad Magyarország legújabb vasúti beruházásának, a kínai vasútnak az építése. El van kötve, itt van a vadonatúj vágány, ugye repülőkereszttel lesz megoldva, ha jól tudom. Látjátok, hogy itt el van vágva már a Kisburma egykori vágánya, és ott egy markolóautó, ami nem csinál semmit, csak állott a semmiben, és szabad a jelzésünk, úgyhogy lehet menni. Körültekintése, hát ha jön valami vonat itt a felújítás hevében. Valamint megnéztük Zugló városközpontot is, ami szintén egy érdekes és sok nézettséget hozó videó volt. Megnéztük, hogy hogy alakítják ki a buszfolyosokat, illetve az iroda negyedet. Azért nagyon nem akarok besétálni, nem akarom itt kiúzni a gyufát. Az a lényeg, hogy ide állnak fel a továbbiakban is majd a villamosok. Nem mást építenek, mint a buszkoridort, amit ugye megígértek. Úgyhogy itt fognak majd haladni az autóbuszok középen. Úgyhogy ilyen szempontból én pozitívan állok ehhez, hiszen oké, hogy nem lett itt villamos újra, meg a metró sem itt közlekedik, de legalább a buszok gyorsabban fognak tudni haladni. Valamint a déli körvasútról sem szabad megfeledkezni, ami Magyarország egyik legfontosabb vasúti beruházása. Többször is voltunk Intercityvel, és a hátsó ablakból tekintettük meg, ahogyan átalakul az egész környék. És itt lesz majd ez a új híd, amit nemrég emeltek be. Mindjárt mellettünk balra, itt pontosan. Szépen halad a munkálat. Ez 3 éven belül elméletileg kész kell, hogy legyen. Kíváncsiak leszünk, azért azt látjuk, hogy nagyon szép ütemben halad a munka, hiszen akkor itt voltunk egy hónappal ezelőtt, október 18-án néztük meg, akkor még ennyire előre haladott állapotban nem volt. Lilivel is nagyon sokat kalandoztunk, és ebben az évben rengeteg közös videónk volt vele. Ő egy új tagja itt a csatornának, és nagyon sokan szerettétek azokat a videókat, amiben ő is szerepelt, és voltunk például Pilis Csabán, a Garancsi ligetbe, ahol megmutattam neki elsősorban az üvegtigrist. Amilyen itt a üvegtigrisnél járni. De láttad a filmet, nem? Igen, látom. Mind a 3 részt? Hát, vagy csak az első 2-t. Nem baj, az a lényeg, hogy tudod, hogy mi az. Itt van egyébként pont előttünk. Valamint elvittem már őt Lajos-Mizsei vasutazni is, úgyhogy közösen tudtuk átélni Magyarország, hát illetve Budapest utolsó villamostatlan vasútvonalának az élményét. Na milyen ez a utazás? Lassú.
Pont ez benne a szépség. Már hideg is van. Ja, bocs, én nyitottam rá az ablakot. De máshol is le van nyitva. Jó, már valahol felcsukták egyébként, de ott le van nyitva, mert... De azok jó. Voltunk a Metró Múzeumban is, ahol először idén nyílt lehetőség, és csak egy szűk rétegnek nagyon gyorsan kellett regisztrálni, hogy bejussatok oda, hiszen a Deák Ferenc téri metróállomáson volt megtalálható ez a berendezett kis közlekedési szekció. Vezették régen a metrókat. Itt vagyunk az elvének a vezetőfülkéjében. Ezért annyira nem merek megnyomni semmit. Hát nem is nagyon. Bár mondjuk ez nem fog máshova menni. Fiatal a vágban nincsen kerék. Itt a rendszerkezelő asztal. De ne nyomj meg semmit. Mondták, nem szabad hozzányúlni, bár már nincs bekötve. Tehát már a máshonnan irányítják a vonalat Kálvin térről. Valamint Lilivel többször voltam urbexkedni, például elsősorban megnéztük Vácráttóton az elhagyatott kastélyt, majd Vácalsóvárosban is szintén egy elhagyatott kastélyt tekintettünk meg. Azt se lehet benézni, be van deszkázva, pedig úgy tűnt. Nagyon hideg van. Gyakorlatilag hadikórházzá alakította a világháború után, és azért para, mert lehetnek itt katonai szellemektől kezdve bárki. Nem tudom, olyan para jelenséget érzek itt. Hát lehet, hogy Ijesztő a környék. Voltunk közösen 60-ban is, ami annyit jelent, hogy megnéztük a várost, illetve ott is bementünk egy kastélyba, ami egyben egy vadászati múzeum volt. Itt van velünk szemben a Grassalkovich kastély. Na, mit tudsz erről a kastélyról? Te úgyis jártas vagy ebben, kíváncsi vagyok. Nem, de azon kívül... Azon kívül hogy néz ki? Szerinted? 1525-ös országgyűlés és az 1849-es 60. csatának a emlékét őrzi az épület. Valamint születésnapomon ellátogattunk Pécsre, így egy újabb várost tudtunk kipipálni az én országbejáró túrámban. Jó néhány óra utazás után megérkeztünk Pécsre. Gyakorlatilag a II. Században alapították a rómaiak, akkor még Sophiane néven. Emiatt nem csak a zsolnai porcelánról, hanem a Sophie cigiről is, valamint a pécsi sörfőzdéről, meg a borászatáról is híres ez a város. Magyarországon egyébként az 5. legnagyobb település, Budapest, Debrecen, Miskolc és Szeged után, és eléggé nagy kulturális központ. 2010-ben nyerte el Európa kulturális fővárosa címet. Egyedül is többször voltam új helyszíneken, ugye köszönhető ez, hogy annak, hogy a vármegye bérletet bevezették, és nem csak Budapesten, hanem egész Pest vármegyében tudok közlekedni. Most azért mondom, hogy vármegyében, mert ugye így szerepel, de tudjátok, hogy én még mindig megyének hívom, de most tegyük félre ezeket a vitákat. Az a lényeg, hogy többször tudtam elmenni az agglomerációba, és például ennek kapcsán voltam Kismaroson is, ahol megnéztem a kisvasutat. Azért nagyon szép itt a Dunakanyar, és én nagyon szeretem, és hogy kiderítettem a nevemből, vezeték nevemből, valószínűleg innen a Felvidékről, Dunakanyarról származhatom. Hát azért érdekes a szerelvény, hiszen a másik oldalon gyakorlatilag nincs is ajtaja. Tehát csak az egyik oldalon van ajtaja, mint körülbelül az autóbuszoknak, itt bal oldalon ül a vezér. Aztán elmentem Ceglédre is, ott is megnéztem a várost, illetve egy különleges járatot, ami munkásjáratnak neveztem el. Itt van egyébként előttünk a felvétel épület, ilyen téglából kirakva. Egyébként ez is elég patináns, ahhoz képest, hogy ilyen old school. Az a lényeg, hogy még megvan és használható. Valamint ugye itt van a 275-ös gőzös velünk szembe, ami ide ki van állítva. Gyönyörű. Itt szerintem ebből a szögből látjátok a legszebben a református templomot, hiszen máshol nem tudok állni, honnan jobban föl lehetne ezt venni. És még az év végén sikerült Galgamácsát is behúzni, ami annyit jelent, hogy elmentem bézézni a 78-as számú vasútvonalon. Na, átadják a forgalmi lapot,
és mindjárt startol a BZ menesztik. És természetesen az év elejét egy prágai videóval indítottuk, ez volt az első külföldi tartalom. A háttérben a Károly híd. Egyébként Prágának a legnagyobb látványossága. Felmegyünk a hídra, ahol rengeteg a turista, illetve nagy a tömeg. Mindenhol fotózkodnak meg, készítik itt a jobbnál jobb freskókat. Elindult egy új sorozatom is, a Vlogolok veled, ami egy érdekes koncepció volt, hiszen közlekedési videósokkal együtt akartam egy interjút, illetve egy közös videót készíteni. Elsősorban Rikárival sikerült ezt megcsinálni, majd aztán Adanival is egy-két hétre rá. Nyugati pályaudvaron össze is futottam Rikárival. Sziasztok! Akivel lejöttünk Rákos rendezőre, hiszen a mai nap folyamán itt fogunk majd videózni. Lehet, hogy ez a csatorna van 18 óta, volt korábban két másik. Ugye az egyik az él is, csak nagyon ritkán van rajta tartalom, a másik az meg nem, az a saját polgári nevemen volt. Van olyan dolog, amit nem tudunk Adaniról, egyébként veled már többször videóztam, úgyhogy nem furcsa nekem ez a dolog. Találkoztunk már egy párszor különböző meneteken. Hát igen, fogaskerekű, nosztalgia. Voltunk a Szávakocsi színnél is, igen. Szávakocsi színnél, a nosztalgia menetek. 14-41, igen. Úgyhogy Adanival már többször filmeztünk. Természetesen ez a Vlogolok veled annyira jól sikerült, hogy elhívtak minket egy Rákos rendezői urbexre is, ami annyit jelent, hogy egy külön idegenvezető segítségével hárman közösen bejártuk Rákos rendező eddig nem látott rejtett területeit is. Kicsikét urbexkedünk, egyébként egy külön erdő van itt Rákos rendezőn, tele épületekkel, amit az ember nem lát a vonatból. Elképesztő, tényleg kimeríthetetlen urbex téma, úgyhogy még végig fogunk járni néhány lakást, persze nem egyedül, hiszen azért nem ismerjük az ott még lakókat. Ugye ezek mávos épületek voltak egykor, valamelyik lakóházként funkcionált, valamelyik egészen más szerepet töltött be, mint például az előbb bemutatott épület, és ami zenekari terem volt. És ideje elbúcsúznunk a 6. évadtól, és belevágunk a 7-be. Ahogyan láttátok, teljesen más lesz, mint minden évben az intro, ehhez is készítettem egyet, valamint többféle változást tervezek idén a csatornán. Az egyik ilyen változás, hogy többé nem lesz online FM Roadshow, legalábbis megmarad a koncepció, csak nem ez lesz a neve. Ennek több oka is van, egy az, hogy már nem rádiózom egyáltalán, tehát a rádiócsatornám már szinte nem is létezik, hiszen amikor elkezdtem videózni, akkor ez úgymond a rádiócsatornámnak egy úgynevezett vizuális kiegészítő tartalma volt, viszont mivel az online FM, mint rádió már mondhatni megszűnt, ezért felesleges, hogy tovább viseljük ezt a nevet, és a továbbiakban Szeba vlogként fog tovább üzemelni. Ugyanúgy az Online FM Roadshow lejátszási listában lesz, hogy ne legyen itt keveredés, megtaláljátok a videókat, viszont már nem fogom azt mondani, hogy indul az Online FM Roadshow, meg nem lesz itt nagy betűkkel kiírva az elején, és ez lesz az egyik változás. Szeretnék több helyszínre is majd eljutni 2025-ben, be is van tervezve 2 külföldi út. Az egyik az majd valamikor februárban Bécsbe fog vezetni, hiszen most évvégén sajnos a betegség miatt nem jött ez össze.
így a jövő évre csúszott át, valamint a munkahelyem által nyertem egy spanyol utazást is, úgyhogy idén életemben először el fogunk látogatni majd Barcelonába, és onnan is próbálok majd tartalmakat készíteni. Amit szeretnék még változtatni a csatornán, hogy nagyon bejött nekem ez a mikroportos stúdiós ötlet, és szeretnék nyitni más irányba is, hogy fejlődjön a csatorna, ne csak mindig a vonat, meg villamos, meg mindenféle közlekedési eszköz helyzetéről számoljak be. Szeretnék ismeretterjesztő anyagokat is gyártani, ezért talán belevágunk az ismeretterjesztő rovatunkba. Az, hogy mikor fog kezdődni, még nem tudom, ez többféle előkészületet igényel. Hát kéne ide új stúdiólámpa is, azért egy tisztasági festés sem ártana, kicsit át kéne alakítani itt a dolgokat, de ezt tervezem. Egyre több utazós vlogunk lesz, szeretnék még több helyszínre eljutni, és szeretnék még többet utazni, valamint lesz egy újdonság, amit karácsonyra kaptam az én páromtól, Lilitől. Nagyon hasznos ajándék volt, és azért szeretném csak megmutatni, és hiszen szeretném kifejezni a hálámat és a köszönetemet, hogy tényleg egy ilyen dologgal gazdagította a csatornámat, ugyanis idén vizuálisan is fogunk fejlődni, mert kaptam egy drónt tőle, ami annyit jelent, hogy lesznek majd légi felvételek is a videóimban. Természetesen ez egy olyan drón, amihez nem kell engedély, tehát megvan a magasság, hogy meddig nem kell engedélyt kérni. Városban, Budapest kellős közepén nyilván nem fogjuk felengedni, hiszen az tiltott, viszont itt az elővárosban, akár Békás megyeren vagy egy vidéki városban meg fogjuk őt reptetni, és szeretném új vágóképekkel kiegészíteni majd a csatornámat. Remélem tetszenek ezek az ötletek, ha nektek is van bármilyen jó meglátásotok, azt írjátok le a komment szekcióba, és nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy egész évben velem tartott. Most elmegyünk egy rövid pihenőre, és újult erővel fogjuk majd folytatni 2025. januárjában. Én mindenkinek utólag is boldog karácsonyt kívánok, és kellemes új évet, vagy boldog új évet. Remélem, hogy jövőre nektek is sokkal jobb lesz az évetek, mint az idei volt, hiszen nem azt mondom, hogy nem volt jó 2024, de szerintem minden évben többre vágyik az ember, és remélem 2025 ennél is sokkal jobb lesz. Köszönöm szépen a figyelmet, legyetek jók, boldog új évet! Sziasztok!